Kiskunmalsáról jelentkezünk ismét. Beszélgető partnerünk Provics Ildikó, az egészségfejlesztési iroda pályázatának menedzsere. Hogyan kapcsolódik a Guinness rekord ehhez az egész rendezvényhez, a családi naphoz? A projekt tervezése során nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy ne csak kimondottan és kizárólagosan sporttal kapcsolatos programelemek legyenek beépítve a projektbe. Fontos az, hogy a lakosság megtapasztalja, hogy a szabad levegőn való tartózkodás az alapvetőleg hozzátartozik az egészséges életmódhoz, és ebből a gondolatból indult az a folyamat, hogy valami szabadidős tevékenységet és ne kizárólag sportot építsünk be a projektbe. Így találtuk ki maga a táncot, és ahhoz, hogy valami nagy dolgot építsünk be a projektbe, kapcsolódott már a Guinness rekord kísérlet, amihez nagyon sokan csatlakoztak már, jelenleg is, nagyon sokan regisztráltak, de továbbra is várjuk azokat, akik regisztrálni szeretnének, és részt tudnak venni ezen a programelemen. Ki fogja vezetni ezt az óriási táncházat? A táncházhoz szakértőt vettünk igénybe. Nokta Gábor személyében kaptunk segítséget ahhoz, hogy a tánc betanításra kerüljön, és levezénylik az egész projektelemet. Mikor kezdődik a tánc? A tánchoz 3 órától van gyülekező a nagy színpadnál. Gábor fogja betanítani a lépéseket, előkészülünk, és aztán indulhat a Guinness rekord kísérlet. Várunk mindenkit szeretettel, és minél többen vegyünk részt ezen a rendezvényen. Széchenyi 2020. Befektetés a jövőbe. Készült az Európai Unió támogatásával, az Európai Szociális Alap társfinanszírozásával, a Kiskunmalsai Kistérségi Közszolgáltató Non-Profit Kft. Megbízásából.